szülő aktív részese legyen a gyerek tevékenységének, ezzel is mutatva, hogy érdekli mindaz, amivel a kicsi foglalkozik. A közös játék során hasznosan telik az idő, ugyanakkor jól kifáradnak, így könnyebb lesz az altatás. Tudjátok, hogy fontos feladat vár rátok az esti házi rendszerén. Higgyétek el, elég nagy a tét. Ha nem vagytok következetesek, minden csődbe megy. Mielőtt itt hagylak titeket, látnom kell, hogy képesek vagytok rendesen alkalmazni a módszert. Akkor felkészültetek az altatáshoz? Igen. Amíg távol voltam, a mama nem tudott ellenállni. Együtt aludt a legkisebb lánnyal, vagyis kompromisszumot kötött. Most látnom kellett, hogy teljes mértékig kiáll a megtanult technika végrehajtása mellett. A felállás a következőképpen változik. Kyle, ha a háttérbe vonul, elfoglalja magát valamivel. A fektetést ma csak te végzed. Fontos volt, hogy a mama Kyle nélkül is tegye a dolgát, hisz ő volt az, akinek össze kellett gyűjtenie minden erejét, hogy ágyba tegye a gyerekeit, és utána se csábuljon el. Mit kívánsz? Kérdezte Aladdin. Szabadságot, felelte a dzsín. És itt a vége. Amint véget ért a mese, jöttek a könnyek és a sivalkodás. A mamának ismét nehéz volt túltennie magát ezen. Menj vissza szépen! Ideje, ne feküdj, kicsim! Ideges voltam, hogy Kyle nélkül kell megoldanom az altatást, de tudtam, hogy még sokszor leszek ilyen helyzetben. Pontosan ez az, ami változtatni kell veled kapcsolatban. Mutatom, hogy miért képet vágsz. Ez nem maradhat így tovább. Remélem, nem lesz mindig így. Küldetésed van, le kell fektetned a gyereket. Vértezd fel magadat, és menni fog. Ha kijönnek, nagyon határozottan fogd őket kézen, és vezesd